Figyeljetek magatokat! Na, nézzük, hogy ki az, aki a sünicsoportba jár. Van olyan sünicsoport, süni, mint süni. Süni. Ki az, aki a méhecske csoportba jár? Ott vannak a méhecskék, nagyon jó. A maszkul csoport. Ott egy nagyon szép kis pillanat, aki a maszkul csoportba jár. Csika csoport? Ez az. Patita. Szia. Ott is ott van egy ember, nagyon jó. Azt mondja, hogy pillangó csoport. Pillangó csoportosok biztos rögtenek valahol. Nyuzi csoport. Szavaztok, nagyon jó. És mókus csoport. Nagyon ügyesen mozgatlan a profellel, figyeltem? Mert hogy a legügyesebb